Sziasztok! Megnézzük, hogy mi a helyzet az ikerlángokkal. Talán már tudjátok, hogy nálam az ikerláng az egy férfi és egy nő kapcsolatáról szól. Az én értelmezésem szerint az ő legfontosabb feladatuk, illetve a találkozásoknak a legfontosabb oka az a lelki fejlődésük, egymásnak a lelki fejlődésének a támogatása és segítése, sok esetben az ébresztés, tehát hogy a lelki ébresztés, hogy aki az egyik mondjuk az anyagi világban élte kizárólag az életét, akkor a másik jön, és akkor elkezdik keresni, hogy mi ez a különleges kapcsolat közöttük. Szóval az én értelmezésem szerint ez az ikerláng kapcsolatnak a lényege, és megnézzük, hogy akkor mit tudhatunk meg az ő kapcsolatukról, hogyan áll ez a kapcsolat jelenleg. Ez a kérdés. Erre vagyunk kíváncsiak, hogy hol tartanak ők jelenleg. És az én megközelítésemben több szakaszból áll, amiben külön lévő időszakok és együtt töltött időszakok is lehetnek, de mindegyiknek az a célja, hogy akkor olyat tanuljanak, amit korábban nem. És úgy látom, hogy az ő kapcsolatukat jelenleg az uralja, hogy nincsen közöttük kapcsolat. Hogy nincs most meg semmi ilyen kommunikáció, meg találkozás, meg semmi, tehát ők abszolút külön fejlődnek most, és tulajdonképpen ezt mind a ketten úgy élik meg, hogy ez nagy veszteség számukra, nagyon hiányolják a másikat, különösen a férfi részéről látszik az, hogy ő nehezen viseli, mert hogy ő a problémákra fókuszál, és sok esetben nem csak a problémákra és a nehézségekre, hanem a saját függőségeire is. Illetve lehet, hogy azt látja, vagy belátja végre, hogy az ő függőségei, az micsoda akadályokat képeznek a kettejük párkapcsolatában. És itt most ezt érzékelem. A veszteségre kérnék szépen, hogy arról mit tudhatunk meg pluszban, hogy ennek a kapcsolatban, mit jelent itt ez a veszteség. Mit jelent itt ez a veszteség? Olyan, mintha beszéltek volna találkozásról, ami nem biztos, hogy összejött, vagy pedig, ha összejött, akkor nem úgy alakult, ahogy tervezték. Minden esetre itt konkrét találkozásról volt szó, ami korábban esetleg, tehát nem biztos, hogy mostanában, de az is lehet, hogy mostanában volt, és az nem teljesen úgy alakult, ahogyan az előre eltervezték, és ez ad okot arra, hogy a kapcsolatban ez ilyen veszteségként jelenik meg. És az ellenségre kérnek szépen még, hogy mit tudhatunk meg az ellenséggel összefüggésben. És a hamisságra is kérnék szépen. Én megint kijött a távolság, tehát amit az elején mondtam, az előbb mondtam azt, hogy nincs valószínűleg közöttük most találkozgatás sem. Viszont itt a függőségen túl ez a hamisság nem csak a függőséget jelenti, hanem azt a elképesztő vágyat, amit egymás iránt éreznek, és ezt a mély szerelmet, amit mondtam, hogy egy ilyen kapcsolatnak a jellegzetessége, hogy nagyon nagy az egymás iránti vágyakozás, és akkor itt hangsúlyozom, hogy az egymás iránti vágyakozás nem csak az egyik fél, hanem a másik is, hogy amikor végletlenül mégis találkoznak,
akkor a másik fél valamilyen módon mégiscsak tudtára adja a párjának, hogy nagyon hiányolja, nagyon-nagyon szüksége lenne rá, és nagyon nagy problémái vannak, tehát valamiképpen tudtára adja, még akkor is, ha nem ilyen nyíltan. Tehát ezt így lehet érezni közben, ez a pár ez így érzékeli egymást is, akkor is, amikor nincsenek együtt, amikor nem beszélnek. Tehát ennek a kapcsolatnak ez is a lényege. És az özvegy férfira kérnék szépen, hogy mit tudhatunk meg itt róla. Hát igen, a hiányérzet az benne van a férfiban. Tehát az, hogy most ő magába tekint, az, hogy most ő nézi az akadályokat, a problémákat, a függőségeit, a nehézségeket, amit most nap mint nap megél, azt is megéli közben, hogy így valahogy üres az élet. Ezt a hiányállapotot, hogy nem tudja, hogy mihez kezdjen. Olyan, mint amikor az oroszlán így leföljár a ketrecében, mert nem tudja, hogy mihez kezdjen magával, de hát mondjuk ember is szokott így csinálni, tehát hogy ő is lehet, hogy így jár le föl, ahol ő él, vagy a munkahelyén, vagy szóval, hogy egyszerűen nem találja a helyét, mert azt érzi, hogy semmi sem jó úgy, ahogy van. Tehát ezt éli meg. Igen, ez egy olyan érzés, amit a másiknak a hiánya kivált benne, vagy bennük, mindegyikben kiválthat, ami arra ösztönzi őket, hogy a lelküket fejlesszék, mert csak az az egyetlen út viszi közelebb egymáshoz őket. Tehát ez az egyetlen, csak előre menekülhetnek tulajdonképpen, ebből nincs hátramenet, ebből nincs más menekvés. De akkor megnézzük azt, hogy mit gondolnak egymásról, úgyhogy kettőt kérnék szépen, hogy mit gondol a nő a férfi párjáról. Kettőt kérnék szépen, hogy mit gondol a nő a férfiről. És a férfi mit gondol a nőről. Hát itt ez alapján én azt mondom, hogy nagyon gyanús az, hogy mondjuk a férfi az kapcsolatban él, és a női fél azért gondolja, hogy jól el van a kapcsolatában, és igazából nincs is rá szüksége, legalábbis ezt gondolja, és akkor kérnénk szépen a házasságra. És az örvendezésre is. Hát, hogy a pénz nem boldogít, ez jött így, ahogy kiraktam. Tehát, hogy a házasság az anyagiak miatt az ami esetleg úgy gondolja a női fél, hogy összetartja őket, és hogy lelki távolság van a felek között, és sok a veszekedés, és hogy a férfi az magányosan éli az életét, tehát ezt gondolja a női fél a férfiról, és a férfi pedig azt gondolja, hogy a női párja, a lelki, vagy az ikerláng párja, az hűségesen, kitartóan várja őt. És vajon így van-e? Megnézzük, hogy az özvegyasszonyra mi az, ami érkezik pluszba. És a hűségre is kérlek szépen. Hát nagyon sokat gondolkodik, és ha valóban erről van szó, hogy a férfi mondjuk párkapcsolatban él, akkor azt látszik, hogy sokat gondolkodik bizonytalanságokon, ígéreteken, hogy ezt ő hogyan tudja beváltani, de azon is gondolkodik, hogy az neki mekkora veszteség, hogy ők nem tudnak találkozni,
és hogy hát, ha történik valami csoda, valami isteni segítség, ami mégiscsak lehetőséget ad a találkozásra. Hát igen, és akkor itt felvetődik a kérdés, tehát ez egy nagy dilemma az ikerlángoknál szerintem, hogy amikor így külön vannak, és lehetőség adódik a találkozásra, akkor hogy éljenek ezzel, hogy belemenjenek-e abba, vagy szigorúan tartsák magukat az erkölcsi normáikhoz. És őszintén megmondom, hogy én sem tudom ebben a helyzetben, hogy mi lenne a helyes. Mert hogy amikor lehetőség adódik, az én véleményem szerint nem véletlen, hogy adódik a lehetőség, hogy ők találkozzanak, akkor lehetséges, hogy azért kell találkozniuk, mert egyiknek vagy mindkét félnek energia bombára van szüksége, amit csak a másiktól kaphat meg, ahhoz, hogy ő tovább tudjon fejlődni, még akármennyire lassan is. Úgyhogy megnézzük, hogy akkor ők mit éreznek egymás iránt. Megnézzük, hogy akkor 2 lappal, hogy a női fél hogyan érez a férfi ikerláng iránt, milyen érzések vannak benne. Hát a nő szereti, az biztos, és a férfi mit érez a női párja iránt. Mint mondtam, a női fél szereti, az biztos, és szeret vele találkozni, szeret vele együtt lenni, a férfi pedig folytatja ezt az egészet, tehát ő tényleg egy pár, aki ugyancsak szeret a női féllel együtt lenni, élvezi a vele való fizikai kontaktust, és valamiképpen a társának, a párjának érzi, ez a hosszú távon elkötelezett párjának érzi. Ez nagyon érdekes, úgyhogy kérnék szépen megnézzük a látogatásra először, hogy arról mit tudhatunk meg. Hát, és a szerelemre is kérek. Ugye azt mondtam, hogy szereti és szeret vele találkozni is, viszont beszélgetni is nagyon szeret, és a nőnél is kijött az, hogy a fizikai, tehát a kémia az úgy nagyon-nagyon megvan köztük, és nagyon különleges a számára, és a szerelemmel kapcsolatban viszont rengeteg az akadálya, azok a nehézségek, amitől hát nem jól érzi magát a női fél, mondjuk így. Tehát ami miatt nem tudja ezt a szép érzéseket úgy őszintén is tisztán megélni, mert abban mindig valami bele rondít, mondjuk így, tehát hogy ő nem tudja úgy megélni, ahogyan azt szeretné. A férfi részéről, mint mondtam, ott nagyon nagy a kémia ott is, és egy kapcsolatról ábrándozik vele az ikerláng párjával összefüggésben, és akkor a szerencsétlenségre kérek, hogy mit tudhatunk meg. Hát leginkább azt, hogy ő nagyon stabilan várja azt, hogy a sors közbeavatkozzon, és a házasságra is kérek. Mintha ígéretet tett volna arra, hogyha kvázi ígéretet, hogyha nem lenne ez a távolság köztük, hogy nem lenne ez az akadály, akkor ő Isten bizony feleségül venné. Tehát, hogy erre ilyen ígéretre gondolok, amikor azt mondom, tehát, hogy ő olyan, mintha így lendületből ilyen nagy szavakat mondott volna,
ami nem teljesen üres fecsegés, azt látjuk, hogy ez nem teljesen üres fecsegés, viszont azt is látható, hogy nem nagyon fogja tudni betartani, nem fog majd ezt így nem fogja tudni a másik félnek ezt az ígéretét teljesíteni. Legalábbis pillanatnyilag ez mutatkozik a kettejük kapcsolatában. No, és akkor megnézzük, hogy a következő egy hétben hogyan alakul ez a kapcsolat. Hogyan alakul ez a kapcsolat a következő egy hétben, egy-két hétben. Ez az ikerláng kapcsolat hogyan alakul, mit tudhatunk meg róla. Hát én nem azt érzem, hogy a veszekedések újulnak ki, sokkal inkább azok a belső küzdelmek, harcok, ami a távolság miatt van, ami szomorúsággal tölti el mindkét felet, a férfit és a nőt is. Tehát újra és újra ez előtérbe kerül, hogy miért vagyunk külön, miért vagyunk, tehát hogy az így nem jó, hogy külön vagyunk, mit csináljunk, hogy együtt legyünk, és akkor például a nő részéről jöhet, hogy miért nem válik már el, meg miért nem csinálja azt, vagy fordítva. A férfi részéről is jöhet, hogyha a nő is úgy van, hogy párkapcsolatban él, tehát hogy így lehetnek ilyen belső küzdelmek, aggodalmak, hogy mikor alakul már másképp a dolog, mikor történik meg. Én erre, hogyha ilyen szituációról van szó, erre csak azt tudom javasolni, hogy az érintett felek mindegyike kérjen égi segítséget, égi támogatást imában, vagy ha nem szokott imádkozni, akkor csak úgy, bár akik ikerlángúton járnak, előbb-utóbb oda kényszerülnek, mert ez a lényege, hogy imádkozzanak, és kérjek azt, hogy azt, amiért ők találkoztak, amit ebből nekik meg kell érteni, azt hadd értsék meg, hadd lássák, hogy merre kell menni, mit kell ebből megtudni. Tehát mindenképpen az imára, a hitnek az erősödésére hívnám fel a figyelmet, azért, mert az az egyetlen, ami ezen a kapcsolaton segíteni fog. Még úgy is, hogyha pillanatnyilag lehetetlennek tűnik, hogy ebből bármi kijöjjön is, mert, mint tudjuk, a teremtőnek a hatalma végtelen, és olyan csodák és olyan rendkívüli dolgok tudnak történni, ami nekünk halandó emberként eszünkbe sem jutna, és itt ezért mondom, hogy amikor ilyen nehéz szituációk vannak, azok pont azért vannak, hogy rávegye a párt arra, hogy imádkozzanak. Az Isten hitüket erősítsék, nagyon-nagyon, mert arra van szükség, aztán a karmaoldásra és egyebekre, de az Isten hitük az elsődleges, ami mindent is megelőz, még az egymás iránti szeretetüket is meg kell, hogy előzze, ugyanis ez az, ami előbbre visz. No, és akkor megkérdezzük, hogy mi ez a bosszúság itt, hogy mi erről mit tudhatunk meg. Hát ez így nagyon szenvedélyes szerelem, és akkor a katonatisztre is kérnék szépen. Mert ugye az előbb az is jött közben, miközben elkezdtem tovább rakni a katonatisztre, hogy miért kellett nekünk találkozni, hogyha mi nem lehetünk együtt, hogyha ezt a sok mindent így ki kell állni, meg ennyi akadály jön közbe. Hát pont ezért. Tehát, és a beteg, tehát a remény is kezd valamelyik félben elveszni, tehát elveszíteni a reményt valamelyik fél, és ezért mondom, hogy aki nézi, az mindenképpen erősítse meg azt a hitét, hogy nem baj, hogy veszni látszanak a dolgok. Ő higgyen abban, hogy nekik
találkozni kellett, illetve abban higgyen, hogyha kéri a teremtőt, a segítőket, hogy mutassa meg, hogy mi az, amit ebből meg kell tanulnia, akkor, vagy merre kell induljon a tanulásban, akkor az működni fog. És itt megint felhívnám a figyelmet, tehát az, hogy most x ideje interneten beszélgettek, az nem ikerláng kapcsolat, az nem lesz az, sőt, még csak nem is lelkitársi kapcsolódás, az sokkal inkább arra való, hogy lehúzzák az embereket, és itt nagyon óvatosságra intenék, látva azt, hogy milyen dolgok történtek egy ilyen ismerős, vagy internetes ismerettségek után, hogy hogyan veszik el a másiknak a pénzét és mindenét, akit elkábítanak szerelmi ígéretekkel. Ezt itt nagyon fontos, hogy különbséget tegyünk a között, hogy ez egy ikerláng kapcsolat, vagy pedig egy becsapós kapcsolódás. Mint mondtam, az ikerlángok azoknak nem kell együtt lenni, hogy tudják, hogy mi történik a másikkal. És az özvegy férfira is kérnék szépen. Hát, amint látom, sajnálja, meglehetősen sajnálja veszni, hagyni, ez szó szerint ezt gondoltam, sajnálja veszni, hagyni azt a kapcsolatot, ahol egyébként ő valahogy úgy jól el van. De igazság szerint egy ikerláng kapcsolódásnál, ha ő most párkapcsolatban van, az a kapcsolódás azért jött létre, mert ott neki meg kellett volna tanulni valamit. Például a felelősségvállalást. Például, hogyha egy olyan a Szaturnusz, aki a felelősségvállalásnak a megtestesítő bolygója, vagy az a bolygó, ami megtestesíti a felelősségvállalás jellemzőit, vagy akkor ő neki ezt kellene megtanulnia. Tehát, hogy ő eltartsa a családját, vagy hogy ő jogilag rendezett körülmények között indítson vállalkozást, vagy hogy ő gondoskodjon a gyerekeiről, és ne csak megszülessenek azok az gyerekek, hanem normálisan legyen velük foglalkozva, és akkor ebben nem fér bele az, hogy én kocsmába járok, hanem azokkal én normálisan foglalkozom, és nem csak a feleség vagy az anyjuk, hanem én is. Még akkor is, hogyha mondjuk a férfi az dolgozik is. Tehát itt azt látom, hogy ő sajnálná elveszíteni ezt a számára kedvező kapcsolatot. De mondom, és akkor ezért nem feltétlenül jelenti azt, hogy ő biztosan el is fog válni, hiszen itt soha egyáltalán nem jött ki az, hogy itt válláslapja, tehát nem is biztos, hogy az a dolga ennek az ikerláng párnak, hogy ők elváljanak, legalábbis most nem. Később valószínűleg a lelki fejlődésük későbbi fázisában ott lehetséges, ami nem biztos, hogy még ebben az életben bekövetkezik, de most még úgy tűnik, hogy nem ez a célja a kapcsolatnak. Viszont, hogyha valaki úgy érzi, hogy ő ilyen úton jár, és belevágna a lelki fejlődésének a dolgaiba, vagy a tanulásba, és ez nem pusztán olyan önismeret, amit mondjuk a nagyon neves tanításokon lehet tanulni, mert ehhez nagyon sok ilyen szellemi világ tudás is szükséges ahhoz, hogy átlássa, hogy mi ez. Azon túl még szükséges hozzá az is, hogy a tudatszinteket, az energiaszinteket emelje, és egy alapvető ilyenfajta rálátás erre az életre, hogy nem pusztán a hedonista élvezetekért élünk, hanem sokkal magasztosabb dolgok miatt születünk meg. Szóval, hogyha valaki ilyen típusú tudást is szeretne, akkor én ebben nagyon szívesen segítek, és most még van április első hetéig a születésnapi akció keretében, amit a leírásban megtaláltok, 30%-os kedvezmények a kurzusokra,
sorskönyv újraírás, belső gyermek sérüléseknek a gyógyítása, úgyhogy erre is lehet jelentkezni, de személyes kirakásra is, azt is ott megtaláljátok, és ha egyik sem érdekel, akkor mégiscsak mindenkinek köszönöm, hogy megnézi a videót, és remélem, hogy ettől függetlenül is segít valamit ebben a jelenlegi helyzetedben, és köszönöm szépen, hogyha lájkolsz, ha feliratkozol, ha megírod, hogy mit gondolsz, vagy ha nem, akkor minden jót kívánok mindenkinek, sziasztok!